What a privilege to worship with you. Micsoda kiváltság volt veletek együtt dicsőíteni. Thank you so much for helping us with the mask and obeying regulations and such. Köszönöm szépen, hogy segítetek a maszkokkal, és hogy betartjátok a szabályozásokat. So, we as a church committed ourselves. You probably can say the same sentences every week. Azt hiszem, a most következő mondatot már mindannyian kívülről el tudnátok mondani, hogy gyülekezetként We committed ourselves to see the honesty of God, sentence by sentence. arra szántuk oda magunkat, hogy Isten őszintességét mondatról mondatra vegyük végig. And it does discipline us. És ez fegyelmez bennünket. To not keep repeating favorite passages and not skip hard passages. Abban, hogy ne ismételgessük a kedvenc igerészeinket, és ne hagyjunk ki nehéz részeket. But the hard passages are not actually the controversial passages. Are not. A nehéz részek, azok nem azok a részek, amik ilyen ellentmondásosak. The hard passages what convicts us. A nehéz részek azok, amik bűnbánatra indítanak. And we've been convicted because God loves us. És Isten azért teszi ezt, mert szeret bennünket. So, are you guys ready? Készen álltok? Buckle up. Akkor csatoljátok be magatokat. Here comes Matthew chapter 17. És jön Máté 17. May you be brave to hear his honesty. Legyetek bátrak arra, hogy halljátok Isten őszintességét. We continue from sentence 22. 22. mondattól folytatjuk tovább. As they were gathering in Galilee, Jesus said to them, "The Son of Man is about to be delivered into the hands of men, and they will kill him, and he will be raised on the third day." And they were greatly distressed. Amikor pedig Galileában jártak, azt mondta nekik Jézus: az emberfia emberek kezébe adatik, megölik őt, de harmadnap feltámad. Ezen nagyon elszomorodtak. How would you react if your friend, if your mentor, if your teacher would start talking like this? Te hogyan reagálnál, hogyha a barátod, a mentorod, a tanárod így beszélne? You know, like I would start having questions like, is this like a self-pity thing? Is this like a manipulation with suicide or something? Is this like, what is going on here? Én elkezdenék egyből tűnődni magamban, hogy ez most valami önsajnálati show, vagy most itt manipulálni szeretne minket az érzelmeinkbe, vagy mi történik itt most tulajdonképpen? Maybe I'm very, very flawed, like, yeah, I am. So I always come from these weird angles, you know, like. Az én gondolkozásom az nagyon hibás, úgyhogy én mindig ilyen fura oldalról közelítem meg elsőre a dolgokat. But this conversation comes after two significant events. De ez a beszélgetés két nagyon jelentőségteljes esemény után jön. And we see that Jesus was very driven, intentional, but also just going with the flow. Like he was just so approachable everyday person, you know. De látjuk azt, hogy Jézusnak egyrészt volt egy nagyon komoly célja, ami felé haladt, és másrésztről pedig egy nagyon megközelíthető, mindennapi ember volt, aki így ment az eseményekkel. Everything he meant to do, but the way it came across that he was just like children could run up and just sit at his lap and he's probably telling a couple of jokes to them or something. Like he was so casual, he was so approachable. Mindennek célja volt, amit tett, mégis bármikor odaszaladhattak hozzá a gyerekek, és mondott nekik valami vicceset, és annyira megközelíthető és emberi volt. We saw that his character and his compassion reacted to interruptions all the time. És a jelleme az mindig a félbeszakításokra is, a megszakításokra is reagált. I remember when I came to this city, I don't know how many years ago, but I went to a local pastor's meeting and the Lutheran pastor was talking about having a schedule for 40 years in ministry. He always had like a weekly schedule to do things, you know. Emlékszem, mikor először idejöttem Pécsre, és elmentem egy lelkipásztori összejövetelre, és volt ott egy evangélikus lelkész, aki azt mondta, hogy neki 40 éve mindig mindenre van időbeosztása, egy ilyen szoros menet. And he said like, every week people interrupted my plans. És mesélte, hogy minden egyes héten az emberek beleavatkoztak, félbeszakították az én szép kis tervemet. He was about to retire and he told us younger guys, he's like, folks, I learned that the real ministry was actually not my plans, but all the interruptions. És nyugdíj előtt állt ez a lelkész, és azt mondta nekünk fiatal fiúknak, hogy tudjátok fiúk, az igazi szolgálat nem az én napirendem volt, hanem ezek a félbeszakítások. But here is the Savior of the world.
Itt van a világ megváltója. Coming with great intention, very purpose-driven, very knowing what he's doing. Céllal jött. Nagyon jól tudta, hogy mit csinál. He's approachable. Megközelíthető. He reacts to my whining or people's needs, people's sickness, people's kids' sicknesses. Like he's responding to interruptions. Reagál az én nyávogásomra, az embereknek a problémáira, a gyerekekre, mindenre reagál. So when Jesus brings up a topic, it sticks out like, oh, we got to pay attention because now Jesus wants to talk about this. Úgyhogy amikor Jézus hoz fel egy témát, akkor az így kilóg a tömegből, hogy na, most akkor Jézus akar valamit megosztani, most oda kéne figyelnünk erre. Part of last week was this. És a múlt hét tanításának része ez volt. He took 3 of his friends. Hogy fogta 3 barátját. He went up on the mountain. Felment a hegyre. And he unveiled part of who he really is. És leleplezte számukra azt, hogy ki ő. And like I said, the great imagination and the great leap of faith is not how can we imagine Jesus glowing up on the mountain and just having some supernatural experience. The great leap of faith is how did he cover that glory all that time when children came up to him and such. A nagy képzelőerő és a hit nem ahhoz kell, hogy elképzeljük, hogy nézhetett ki, mikor leleplezte a dicsőségét, hanem ahhoz kell, hogy megértsük azt, hogy ő hogyan tudta eltakarni, mikor itt élt köztünk, és gyerekek mentek oda hozzá, meg bárki. But we see that like right after the glorious event, they go down to a hellish valley, literally. És látjuk azt, hogy a dicsőséges esemény után fent a hegyen lemennek egy pokoli helyzetbe, a völgybe. What we saw last week that his friends could not deal with like high moments, and his friends couldn't deal with low moments either. És láttuk azt is, hogy a barátai nem tudtak elbánni a magasban történő eseményekkel, a magassággal és a mélységgel sem, a mély pillanatokkal they sem. needed shepherding, they needed coaching, they needed guidance. Like, nope, we're not going to do a tent business up here in the mountain. No, you're not driven by, this is good for me. Nope, listen to Jesus. Szükségük volt vezetésre, pásztorolásra, hogy olyan jó itt a hegyen, maradjunk itt. Nem, lemegyünk. Figyeljetek Jézusra, hallgassátok őt. They needed help and instruction in facing hellish circumstances. És aztán szükségük volt tanításra és segítségre, mikor a pokolian nehéz helyzetben voltak. No, that's not how you react. You start praying now. Nem így reagálunk. Most elkezdünk imádkozni. Okay. So here, as they come away from this, Jesus would bring up another topic. És aztán, mikor kijöttek ebből a helyzetből, akkor Jézus felhozott egy másik témát. We need to talk. Bocsánat. És azt mondta Jézus, hogy figyeljetek, beszélnünk kell. It's always negative, by the way, when somebody says we need to talk. Mikor valaki azt mondja neked, hogy beszélnünk kell, az mindig valami rossz, ugye? It's like, I just sent an SMS accidentally to my brother-in-law 2 weeks ago. He's like, we need to talk. He's like, is everything okay? Like he's going, is everything okay? Like, sorry, I used the N-word. Nemrég küldtem egy SMS-t a sógoromnak, és írtam, hogy figyelj, beszélnünk kell, és azonnal visszajött, hogy mi van, minden rendben van, minden oké. Okay. But here Jesus says, I need to tell you something. És Jézus is azt mondja, hogy figyeljetek, kell mondanom nektek valamit. Yeah, I will be murdered. Meg fognak gyilkolni. And I know my murderers. És ismerem a gyilkosaimat. I know what's going to happen. Pontosan tudom, mi fog I történni. know what's going to happen the third day too. De azt is tudom, hogy mi fog történni a harmadik napon. We have this spoiler alert of being in the future and just looking back and reading these. It still distresses. Like reading these words, these are distressing words. Mi már tudjuk, hogy mi a történet vége, de mégis, amikor ezeket a szavakat itt olvassuk, ez nekünk is hatalmas szomorúságot okoz. Like, what do you mean? Hogy mi van? Mire gondolsz? Miről beszélsz? You know, but I want to just make a point of loving the honesty of Jesus. Szeretném megint kiemelni azt, hogy szeressük Jézus őszinteségét. Who are we that he would humble himself and whisper his intention and his will and his heart ahead? Why would he care to
if we understand or not, if we know some steps ahead or not. Like, we should honor his honesty. Kik vagyunk mi, hogy Jézus előre elsuttogja, elmondja nekünk, hogy mi fog történni? Mi van, hogyha nem tudjuk? Kit érdekel? Tehát vegyük észre, hogy mennyire őszinte velünk. Why would he say that? Why? They're gonna see anyway. Just roll with it. You know, let the script go on. Miért mondja el nekik? Hát úgyis meg fogják látni, majd úgyis megtörténik, gurulnak előre az események. Because the only thing what you can walk by for righteousness is faith. The just shall live by faith. Az egyetlen mód, ahogy előre mehetsz az igazság útján, az a hit, hogy az igaz hit által él. God cannot believe instead of you. Isten nem tud helyetted hinni, But he sure helps your faith out. de mindent megtesz, hogy segítsen neked hinni. And he sure made sure that it would be easier for his disciples to go through traumatic events and believe at the end. És mindent meg akar tenni, hogy a tanítványai könnyebben menjenek át ezeken a traumatikus eseményeken, amik következnek, és majd higgyenek a végén. All right, nice conversation. We enter town and the topic changes. Na, szép beszélgetés, véget ért, most beérnek egy városba, és megváltozik a téma. When they came to Capernaum, the collectors of the 2 drachma tax went up to Peter and said, "Does your teacher not pay the tax?" And he said, "Yes." Amikor Kapernaumba értek, a templomi adószedők odamentek Péterhez, és azt kérdezték: "A ti mesteretek nem fizeti a 2 drachmát?" "De igen," felelte. So, what is this tax? Mi ez az adó? Who are these temple tax collectors? És kik ezek a templomi adószedők? Well, this would... we could go many directions from this verse. What are we going to emphasize this Sunday? Are we going to emphasize to pay taxes to a government, pay taxes to God, or give tithe, or like there is multiple ways we can go from here. Ezt az igeverset most nagyon sokfajta módon magyarázhatnám. Mehetnék abba az irányba, hogy fizessétek ki az adót az államnak, vagy adjatok 10-et, vagy adakozzatok az Úrnak. By the way, the Bible says to pay taxes. És egyébként a Biblia tanítja, hogy fizessük az adót. Okay, Jó. I have to say that loud because most Christians convince themselves that for non-Christian government, for dictators, well, I tell my students, like, how would I look in my friend who is a ambulance driver and say like, oh, I cheated everything. I want you to come when my child broke arm, but I'm not going to pay into your wages, you know. Mondhatnám azt, hogy jaj, hát sok kereszténynek problémája van ezzel, de én kimondom, hogy fizessük ki az adót, mert sokan úgy vannak vele, hogy egy hitetlen kormánynak, egy diktatúrának fizessek, de nem tudnék a barátom szemébe nézni, aki mentős, amikor a gyermekem karja eltörik, és fölhívom, hogy jöjjön ki, és közben meg nem fizetem az adót, hogy neki legyen fizetése. But interesting is that in Romans, when it says to pay taxes, it says that to the Roman government. A római levélben, amikor arról olvasunk, hogy fizessük az adót, ott azt mondja, hogy a római kormánynak. Which was one of the most brutal, longest lasting empires in the history. Ami az egyik legbrutálisabb és legtovább fennálló birodalom volt a történelemben. They were ruthless. Ők kegyetlenek They voltak. were ruthless to all kinds of minorities, all kinds of ethnicities. Mindenféle etnikai csoporthoz és kisebbséghez szörnyen kegyetlenek It voltak a lasted rómaiak. 2,500 years. És 2500 évig uralkodtak. Anyway, so Romans says that it is God's will. What powers are in place? God brings powers, lets powers go, brings other powers. You know. Római levélben azt olvassuk, hogy mind Isten engedélyével történik az ő hatalma által, hogy éppen ki van uralmon, hogy milyen hatalom megy el, és milyen hatalom emelkedik fel újra. And he's very clear. There is a great story writer above the greatest power in earth. You know. Nagyon világos, hogy van egy történetíró a leghatalmasabb hatalom mögött is. You know. And Jesus was one time cornered with this tax evasion question. És Jézust is megkeresték ezzel az adófizetési kérdéssel. But a different type of tax, not the 2 drachma tax. De az nem a 2 drachma adó volt, hanem egy másik adó. It was a tax for invaders, for the Romans.
hanem olyan adó, ami a rómaiaknak kellett fizetni, akik behatoltak az országukba. And so at that time Jesus asked like, well, give me a coin. Akkor Jézus azt mondta, hogy adjatok nekem egy pénzérmét. You know, the thing is that when we are asking questions controversial like this, it shouldn't be controversial. Okay, when we are approaching a controversial issue, we tend to pluralize and say, are you for it or against it? Are you pro or not? Amikor megközelítünk egy ellentmondásos kérdést, akkor gyakran olyanok vagyunk, hogy mellette vagy ellene. Csak a két végletben tudunk gondolkozni. We do that about each other too. És ezt egymással is csináljuk. We're quick to like make judgment calls on each other's character based on our Facebook feed and what we like and what causes we support or don't support in time or don't repost in time. We make up all kinds of judgment calls about are we pro or against something. Nagyon gyorsan tudunk ítéletet hozni akkor is, hogyha egy Facebook bejegyzést vagy képet látunk valakiről, és már is eldöntöttük, hogy mi ezt kedveljük, vagy nem kedveljük, hogy elítéljük ezt a személyt, vagy nem. Nagyon gyorsan tudunk ebben ítéletet hozni. But Jesus doesn't play this culture game of are you for or against it. De Jézus nem játsza ezt a kulturális mellette vagy ellene játékot. No, he's not in our categories. Ő nem a mi kategóriánkban gondolkozik. He's more honorable than any of our little categories, by the way. Ő sokkal inkább tiszteletre méltó, mint bármelyik kis kategória, amit mi felállítunk. So this other occasion when they're asking him about the Roman text, he says, give me a coin, and he asks, whose image is on this coin? Tehát ebben a másik történetben, mikor a rómaiaknak való adófizetésről kérdezik, akkor azt mondja, hogy adjatok egy pénzérmét. Kinek az arca van a pénzen? And they say, well, it's Caesar's. Hát a császáré. We just actually heard it, my wife said in the news that they found 15 kilos of Roman coins with Caesar's face on it in Austria, I guess. It's pretty cool find. In Austria? Mm-hmm. Pont a feleségem mesélte, hogy Ausztriában találtak kb. 15 kiló pénzérmét, amin a császárnak van a feje. And Jesus' answer to that is like, all right, we'll see the image. És Jézus azt mondta, hogy na, látjátok a pénzen az arcképet? Well, give to Caesar's what's Caesar's. Adjátok meg császárnak, ami a császáré. And give to God what is God's. És adjátok meg Istennek, ami isteni. You know. And they walk away because he didn't play their game of are you for or against. You can be put you in this category or that category. És elmentek onnan, mert Jézus nem játszotta a játékukat. Nem válaszolt arra, hogy most ellene vagy az államnak, vagy mellette vagy, és nem engedte, hogy ilyen kategóriákba tegyék. But I heard many Bible teachers say actually very rightly that it's very obvious from Jesus' teaching method where the conversation would have gone on if they have any bravery. De sok bibliatanító azt mondja, hogy egyértelmű, hogy merre ment volna ez a beszélgetés, hogyha lett volna hozzá az embereknek elég bátorsága. What's the follow-up question after this answer? Mert milyen kérdés következik ezután a válasz után? Okay. All right, okay, I give this to Caesar, but what do I give to God? Az lenne a válasz, hogy oké, akkor ezt odadom a császárnak, de mit adok Istennek? And the answer would be, whose image is on you? Akkor az lenne erre a kérdés, hogy kinek az arcképe van rajtad? Whose image you were made of? Te kinek a képmására lettél megteremtve? Well, let's not go into the political thing now. Like which government we should give taxes or which not. Nem kell most a politikai kérdésről beszélnünk, hogy melyik államnak fizessünk mennyi adót. Wherever you work, pay the tax. Bárhol, de egyszerű, fizest ki az adódat. But this is not that kind of tax. De ez nem ez a fajta adó. The 2 drachma tax was a church tax. It was a temple tax. Ez a 2 drachmás adó, ez a templomi adó volt. It was giving to the church, probably wages for clergy, paying bills in the temple, getting oil for all the lamps, and for church costs. Ezt a templom költségeire használták fel, hogy kifizessék a papokat, meg vegyenek olajat a mécses tartóba, meg mindenfélét, amire szükségük volt. So here you see, these are not bad guys, so to say, like the tax collectors in other passages, like who compromised and took advantage of their own fellow citizens to pay a foreign invader country.
Figyeljétek meg, hogy ezek a templomi adószedők nem azok az adószedők, akikről sok helyen szó van, akik a saját népüktől még több pénzt is elloptak, hogy az uralkodó kormánynak odaadják. These are good guys, so to say. I mean, maybe, okay, there might be mean priests and might be mean temple tax collectors. Like, I'm not, but the cause is great. The issue is great here. Ők itt a jó fiúk. Ők egy jó okért szeretnének adót gyűjteni. Okay. But again, they're playing this game. Are you pro-church or against church? De megint, Are you like supporting or not supporting church? megint ugyanezt a játékot játsszák, hogy te most a gyüli mellett vagy a gyülekezet ellen. Te most templom érdekű vagy nem. You know, so and this conversation will go a whole different way. És ezért ez a beszélgetés egy teljesen más úton halad. So Jesus says, of course I pay this tax. És Jézus azt mondja, hogy persze, hogy fizetem ezt az adót. You know, and he walks away. És elmegy. And when he came into the house, Jesus spoke to him, saying, him first saying, "What do you think, Simon? From whom the kings of the earth take toll or tax? From their sons or from others?" And when he said, "From others," Jesus said to him, "Then the sons are free." És amikor bement a házba, megelőzte őt a beszédben Jézus ezzel a kérdéssel. Mit gondolsz, Simon, a föld királyai kiktől szednek vámot vagy adót? A fiaktól vagy az idegenektől? Az idegenektől, hangzott a válasz. Tehát a fiak mentesek, mondta Jézus. The children are free. A fiak mentesek. This is very interesting. This whole temple thing, this symbolic, crazy, complicated, beautiful, poetic, architectural-wise, insane details in the Bible. I don't know if you spent any time reading the Old Testament. Like, it was intentionally pointing to Jesus. Everything, the sacrificial system, the color of the curtain, what kind of, holders were there for the curtain, what kind of thread they used for the... Okay, so see, I'm not so good at this. Ez a templom kérdés egy nagyon érdekes és különleges kérdés, mert ha elolvassátok az Ószövetségben, akkor a templom minden egyes része Jézusra mutatott, hogy milyen függőket vettek, milyen cérnával varták, milyen díszítés volt mindenhol, minden a templomban Jézusra mutatott. Ez egész összetett, gyönyörű dolog. What kind of clothes the priests were wearing, what did they say, where did they stand? Everything was symbolic and had meaning toward a greater meaning. Hogy milyen ruhát viseltek a papok, hogy hol álltak, hogy mit mondtak, minden szimbolikus volt, és mindennek volt egy nagyobb, mélyebb jelentése. The whole story wanted to put Jesus in the light, like in the, spotlight. A templomról szóló egész történet Jézust akarta a reflektorfénybe állítani. This is the Son. Hogy ő a fiú. The temple is pointing toward. És a templom, az egész templom rámutatott. It's supposed to serve him. He's not supposed to go there and give 2 drachmas. Jesus is the only person who was eligible to say, no, I came to fulfill all the ministry of this sacrificial system and fulfill it once and for all. I'm not supposed to do the 2 drachma. Az egész templom Jézusért épült. Neki tényleg nem kéne kifizetni a 2 drachmát, hiszen ő azért jött, hogy betöltse az összes törvényt, az összes áldozási rendszernek megfeleljen. Pont nem kéne kifizetni. He's daddy's son. Mert ő az apu fia. He's the son of the king. Ő a király fia. The whole system, what the true drachma tax was needed for, was to serve him. Az egész 2 drachmás rendszer azért volt, hogy őt szolgálja. Why is he paying this tax? Akkor miért fizeti ki? It's very, very interesting. Nagyon érdekes. There's a reason, he gives a reason now why he pays this tax. Ad egy okot arra, hogy miért fizeti ki az adót. But then what we're going to see about Jesus is that
he doesn't just give 2 drachmas for the business of the Father's house. De amit látunk Jézussal kapcsolatban az az, hogy nem csak 2 drachmát ad az atyának a dolgaira, But he gives his blood, he gives his life. hanem a vérét ontja érte, az egész életét odaadja érte. But here comes an interesting concept we have to look at today before we go. What does it mean that the children of God are free? De van itt egy érdekes gondolat, amit meg kell néznünk, hogy mit jelent az, hogy Isten gyermekei mentesek, vagy szabadok. We'll come back to this in a minute. Mindjárt visszatérünk hozzá. But here, as the conversation goes on, he gives a reason why Jesus himself, who is the 2 drachma taxes for all through the centuries, will pay this tax. Megtaláljuk itt mindjárt az okot, hogy miért fizeti ki ezt a 2 drachmás adót az, akiért évszázadok óta fennáll ez az egész rendszer. Jesus says, I'm exempt from this. I have like a, I'm the only one who have this form at the IRS or the NOV or whatever the tax office at your place is like. You see, Jesus is the exemption. He doesn't have to do this. Jézus az egyetlen, aki mentes. Neki van egy ilyen navos papírja, amire rá van írva, hogy mentes ettől az adótól. However, de not to give offense to them, go to the sea and cast a hook and take the first fish that comes up. And when you open its mouth, you will find a shekel, which is 4 drachmas. And take that and give it to them for me and for yourself. De hogy ne botránkoztassuk meg őket, menj a tengerpartra, vesd be a horgot, és húzd ki az első halat, amely ráakad. Ha annak száját felnyitod, egy strátert találsz benne, ami egyébként 4 drachma, vedd ki, és add oda nekik, értem és érted. What a story. Micsoda történet. And between in the friendship of Jesus and Peter, this is not the first fish story or fishy story. Péter és Jézus kapcsolatában nem ez az első halas történet. We see that the great story writer would humble himself and communicate great truths to a fisherman through fish, Látjuk azt, hogy a nagy történetíró megalázza magát, és egy halásznak halakon keresztül tanít nagyon mély igazságokat. He would communicate great truths to astrologists coming at Jesus' birth through stars and so forth and so. We see that God is after our hearts on a level and a passion what you are passionate about and what you understand. Jézus születésekor látjuk, hogy Isten az asztrológusoknak szól valami nagyon mély igazságot a csillagokon keresztül, és veled is így van ez, hogy ami téged érdekel, amiben te jó vagy, azon keresztül is tud hozzád Isten szólni. But what's the point of this fish miracle? Mi a lényeg ennek az újabb halas csodának? That Jesus doesn't want to stumble on an outsider, like a bystander, a tax collector. Hogy Jézus nem akarja megbotránkoztatni a körülállókat, valaki kívülállót, egy adószedőt. Even a pro or contra kind of guy. Are you for or against? Are you pro this or not? Még egy olyan személyt sem akar megbotránkoztatni, aki ilyen végletekben gondolkozó mellette vagy ellene című ember. So he makes him pay, miraculously providing, and makes him pay the tax. Úgyhogy egy csodát használ arra, hogy kifizesse mindkettőjükért az adót. Which is, this is Jesus, by the way. Hát igen, ilyen Jézus. It's like, because he miraculously provided a debt what you were supposed to pay. He miraculously provided for a debt you were supposed to pay. Ja, hogy csodálatos módon kifizetett egy adósságot, amit neked kellett volna. Your sin debt. A bűnödért járó adósságot. Falling short of beauty, falling short of rightness, falling short of holiness. Hiával vagyunk Isten dicsőségének, gyönyörűségének, szentségének. So here comes a lesson of crazy proportions. He says, the children of God are free. Hihetetlen lecke ez. Isten gyermekei mentesek, szabadok. However,
De mégis, So, before we go into a worship song and finish the service, hogy mielőtt elénekelnénk egy dicsőítő dalt és befejeznénk az istentiszteletet, my question, if we are free, if God came to set us free, az a kérdésem, hogy ha szabadok vagyunk, hogyha Isten azért jött, hogy minket szabaddá tegyen, if he says like, I give you truth set you free, you're my children are free. azt mondta, hogy itt van az igazságom, az igazság szabaddá tesz, az én gyermekeim, a fiaim mentesek. Is there such a thing as a limit to my freedom? Or is there such a thing as limit to your ultimate freedom? Van olyan, hogy valami korlátozza a szabadságunkat? Van olyan, hogy a végső szabadságodnak valami az útjában áll? We all desire, it's like, don't talk into my mouth, do whatever I want. It's like, okay, so you're free, you do whatever you want. Mind szabadságot akarunk, ne szólj bele, azt csinálok, amit akarok. És tényleg azt csinálsz, amit akarsz, igen. Yeah. Yet, is there such a thing as limit to your freedom? De van olyan dolog, ami korlátozza a szabadságodat? Which kind of like ellentmondásos. Controversial. Contradicting. Like, is it like, well, if it's limited, it's not freedom, isn't it? Ez egy kicsit ellentmondásos, nem? Hogy most szabad vagyok, vagy korlátozza valami a szabadságom, akkor nem vagyok szabad. But the Apostle Paul actually writes quite extensively about this. Pál apostol elég sokat ír erről. And he has a three-level reasoning about limiting our freedom. És 3 szintű okozat, sorozatot hoz arra, hogy miért korlátozhatjuk a szabadságunkat mégis. 3 times in one of his letters says, all is lawful for me. In the Hungarian says, I can do whatever I want. I'm free to do whatever I want. Egyik levelében arról ír, először azt mondja, hogy azt tehetek, amit akarok. Minden szabad nekem. Okay. So let's see his reasoning. How does he reason? He was a great advocate of no condemnation, freedom of conscience, freedom of powerful forgiveness, like he was great advocate of freedom. And then he has a reason. But I limit it here and here. Nézzük meg, hogy Pál hogyan érvel. Ő ugye nagy szószólója volt a szabadságnak, hogy a lelkiismeret szabadsága, hogy nincs kárhoztatás, hogy szabadságra lettünk elhívva, de mégis 3 dolgot említ, hogy hol van korlátozva a szabadságunk. In 1 Corinthians 6, it says, all things are lawful. Literally the Hungarian says, minden szabad nekem. That means like, I can do anything, but. All things are lawful for me, but not all things are helpful. 1 Korintus 6:12. Minden szabad nekem, de nem minden használ. Okay, this is his first layer of defense, a first layer of like checking, like, yeah, I can do anything, I can do whatever I want, nobody's checking on me, but not everything is helpful for me. Tehát először mondja, hogy igen, mindent szabad nekem, azt csinálok, amit akarok, és ez az első hely, ahol megáll, az első szint, ahol elgondolkozik, hogy igen, de nem minden használ. It's very interesting way to start reasoning. Ez az érvelésnek egy nagyon érdekes módja. Sadly, religion or religious reasonings kind of made us bring the sin thing first. It's like, I can do all things, but that's sin. A vallásos érvelés sajnos nagyon sokszor csak a bűnnel foglalkozik, és azt mondja, hogy igen, tehetek bármit, de az bűn. And Paul's first reasoning is like, yeah, I can do all things. De Pálnak nem ez az első érve. Azt mondja, not everything helps me run. Hogy minden szabad nekem, de egyszerűen nem használ minden. Which is a very healthy person actually. Azt hiszem, hogy ez egy nagyon egészséges személynek a gondolkozása. When you actually can self-evaluate or self-assess and say, this is good for me. Amikor rátekinthetsz egy dologra, és azt tudod mondani, hogy ez hasznos számomra, ez jót tesz nekem ez a dolog. Okay, so what's the next step then? Akkor mi a következő szint? If I can decide like, this is good for me, it's not so good for me, good for me, not so good for me, maybe next time.
Oké, eldönthetem, ez volt az első szint, hogy ez használ nekem, ez nem használ, ez jó nekem, ez nem jó nekem. His second layer of limiting his freedom is all things are lawful for me, but I will not be dominated by anything. A következő második szintje annak, amiben Pál korlátozza a saját szabadságát, az az, hogy minden szabad nekem, de ne váljak semminek a rabjává. The second thing is like I can do all things, I can chase whatever I want, I can enjoy whatever I want. Yeah, but I don't want to be addicted to anything. Like, I don't want to be like bossed around by anything, So his second layer of reasoning is, what do I want to be addicted to? No, I don't want to be addicted to like just random things. A második dolog, hogy igen, minden szabad nekem, élvezhetek bármit, kipróbálhatok dolgokat, de mitől akarok függővé válni? Akarom, hogy ezek a dolgok megmondják, hogy mit csináljak, hogy kontrolláljanak engem? Szeretnék függővé válni ezektől? The two issue what he's addressing in the context, this is why I left it in there, so I wouldn't take it so much out of context, is like the food is meant for the stomach, and the stomach is the food is meant for the stomach, and the stomach for food, and God will destroy both and the other. The body is not meant for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord is for the body. Szeretném felolvasni a kontextust is, amit itt hagytam bent, hogy milyen szövegkörnyezetben van ez az igevers, a 13. vers. Az eledelek a hasnak, a has az eledeleknek rendeltetett. Isten pedig ezt is, és azt is eltörli. A test azonban nem a paráznaságnak rendeltetett, hanem az Úrnak, és az Úr a testnek. This was a church issue about potlucks and cliquish games in the church and sexual immorality in the church and so forth. So he had to address this. Tehát Pál, amikor erről beszél, akkor egy olyan gyülekezeti problémát közelít meg, ami gond volt az akkori gyülekezetben, hogy együtt tettek, de így klikkesedtek, és az élvezetek, meg a paráznaság beférközött a gyülekezetbe. They made food issues or health issues or like hipster issues be main decisive issues, like going to heaven or not, if you eat this or not eat this. És elkezdték azt csinálni, hogy mennybe kerülési vagy ilyen megváltási kérdést csináltak abból, hogy ki mit teszik, ki hogy van, ki mit csinál. Also they enjoyed freedom. És nagyon élvezték a God szabadságukat. set us free, I can do whatever I want. Isten szabaddá tett, azt csinálok, amit akarok. So there was gross immorality in that church. Úgyhogy undorító erkölcstelenség uralkodott abban a gyülekezetben. And they boasted in it. És ebben dicsekedtek. Okay. It's very interesting. I watched a documentary about morals actually in the Netherlands. Nemrég megnéztem, a Hollandiában egy dokumentumfilmet készítettek az erkölcsről. And it was a documentary of 30 years of changing of norms and ideas and thinkings of people in a country where they wanted to say like, no, you can do, no, we legalize any substance, any pleasure, anything, you can do it, you're free, you can do it. Megvizsgálták, hogy az erkölcs 30 év alatt hogyan változott Hollandiában, egy olyan országban, ahol tényleg minden szabad. Az anyaghasználat és mindenféle erkölcsi korlát is meg lett vonva, és bármit lehet tényleg csinálni. It's very interesting. So some of I was very blessed by some of the honest opinions of people in that movie. És nagyon megáldott az emberek őszintességgel, hogy beszéltek ebben a dokumentumfilmben. But one gentleman said like, yeah, I tried every substance, every person, every pleasure, anything you can think of. Like I tried it. Volt egy fiatal ember, aki azt mondta, hogy én mindent kipróbáltam. Minden anyagot és minden embert, akit csak tudtam. És mindent. Ha valamit lehet, azt én kipróbáltam. I don't want to judge anybody, És nem akarok senkit megítélni. But I do judge some people. De mégis néhány embert megítélek. The reporter said like who are you judging? És kérdezte a riporter, hogy ki az, akit elítélsz? Well, actually we are judging people who are if my friend is trying this, trying that, I'm not judging what he tried. I'm just judging if he gets addicted to it. It's like just okay, you can try it, just don't be a junkie, okay? Like mondta a csávó, hogy hát mi nem ítéljük el a másikat, hogyha kipróbál különböző fajta szereket, de hogyha valaki függővé válik, azt elítéljük. Isn't that interesting? Érdekes, nem? Like,
even when I lower and say I can do whatever I want to please me, yeah, but I don't want to like mess up my whole career and lose everything, and I don't want to be a junkie. I just want to try it and just manage it. Try it and manage it. Még ha a legalacsonyabb szintre megyek, és azt mondom, hogy bármit kipróbálhatok, bármit csinálhatok, akkor is ott van ezekben az emberekben az, hogy oké, kipróbálom, csak ne legyek függő. Anyway, this is really wise thing. All is lawful. I can do whatever I want, but not everything helps me run. I can do whatever I want, but I don't want to be addicted to just any random thing. Nagyon jó ez a rendszer, amit itt látunk, hogy megteltek mindent, de nem minden használ, és mindent szabad nekem, de ne váljak semminek a rabjává. It's a very healthy way of evaluating things in our lives. Nagyon egészséges így végig gondolni a dolgainkat az életben. This is the first two. Ez az első 2 szint. But this is all about me still. De ez még mindig rólam szól. So what's the third thing then? Mi a harmadik dolog? The third thing he says in chapter 10. All things are lawful. I can do whatever I want. But not all things are helpful. All things are lawful, but not all things build up. And the context, that's why I put 24 in there. Let no one seek his own good, but the good of his neighbor. So all things are lawful, but not all things are helpful. That's not helpful to me in this context, but helpful to the guy next to me. All things are lawful, but not all things build up. It's not me built up, but the guy next to me being built up. 1 Korintus 10:23-ban látjuk a harmadik szintet. Minden szabad, de nem minden használ. Minden szabad, de nem minden épít. Senki se a maga javát keresse, hanem a másét. És azért raktam oda a 24. verset, hogy lássátok a szövegkörnyezetet, hogy a 23. vers az itt nem rólam szól, hanem a máséról, a fele barátomról, hogy minden szabad, de nem minden használ a másiknak. Minden szabad, de nem minden építi a másikat. So, I am free. Tényleg szabad vagyok. When I confess sins to Jesus, I experienced a cleansing of conscience like nowhere else. Amikor megvallom a bűneimet Jézusnak, akkor egy olyan szabadságot és tisztaságot élek át a lelkiismeretemben, amit semmi más nem tud eszközölni. No one has ever dealt with me like he did. Soha senki nem tudott még elbánni a bűneimmel, a bűntudatommal úgy, mint ő. So what do I do with this freedom? Úgyhogy mit teszek ezzel a szabadsággal? I can do whatever, but does it help me run? Tehetek bármit, de segít nekem futni? Is this gonna bind me up and boss me around like an addiction? Vagy uralkodni fog felettem, mint egy függőség? And I think the ultimate limit to my freedom De a harmadik és legnagyobb korlátja a szabadságomnak is love. az a szeretet. It's love for someone else. Szeretet valaki más iránt. You know? I can do whatever I want, I can say whatever I want, I can smoke whatever I want, I can drink whatever. Literally, I can. Tehetek, amit akarok, mondhatok, amit akarok, gondolhatok, amit akarok, ihatok, amit akarok, és szívhatok, amit akarok. I'm actually convincing my wife that at one point I want to try this pipe with vanilla. Anyway, she doesn't like the idea. Anyway, but if I tried that pipe next to my asthmatic child, I'm free to whatever I want. Yeah, I can do whatever I want. But, you know, if she's having an asthma attack next to me, I'm a mega jerk, you know? Mondtam a feleségemnek, hogy valamilyen pipát ki szeretnék próbálni, és aztán azon gondolkoztam, hogy ott van az aszmás gyerekem mellettem, és hogyha ettől ő neki belobban az aszmája, akkor mekkora bunkó vagyok, hogy ezzel szórakozok. Can I do it? Yes. Megtehetném? Yeah. Persze, miért nem? But how much I love you. De mennyire szeretlek vele téged? What do I cause with this to you? Ezzel, amit teszek benned, mit okozok? But if you want to be nerdy about this, okay, yes, both of it is actually about love. Igazából mindkettő a szeretetről szól, hogyha jobban megnézzük. The first two talks about self-love, and the other is loving others. Mert az első kettővel saját magadat szereted, saját magadért teszed ezeket meg, a harmadikkal meg másokat. The great commandment is summarized, with all the commandments are summarized in Jesus as love your God like crazy and love your neighbor as yourself. Emlékeztek a nagy parancsolatra, hogy Jézus mit mond, hogy szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, és szeresd a fele barátodat, mint önmagadat. But I think ultimate maturity is when we can limit our freedom for the sake of loving someone else. Azt hiszem, a legnagyobb érettség az az, amikor képesek és hajlandóak vagyunk a saját szabadságunkat korlátozni azért, hogy valaki más szeressünk. You know,
So, do you know actually that you're free? Tudod, tisztában vagy vele, hogy szabad vagy? You're talking about limiting our freedom. És most arról beszélünk, hogy korlátozzuk a And szabadságunkat. maybe some of us think like, no, I'm gonna limit myself to be okay with God. Like, I want to be a good boy, És good lehet, girl, hogy you know? te azt mondod, hogy fú, én mindenképpen korlátozom magam, összeszedem magam, hogy jó fiú legyek Isten előtt. No. We didn't buy this freedom. We didn't purchase the kindness of God. De ez nem helyes gondolkozás, mert nem mi vettük meg a szabadságunkat. Isten kedvességét nem mi szereztük meg valahogy. We don't have a transactional based, a business relationship with God. Nem üzleti alapú adásvételi szerződésünk van Istennel. You know, you do this, I deliver this. You fail to do this, I don't do this. That's Hogy- not the relationship what God set with His children. Isten nem egy olyan kapcsolatot hozott létre a gyerekeivel, hogy te ezt teszed, akkor én ezt teszem. Te ezt hozod az asztalhoz, akkor én ezt hozom. Ha te nem, akkor én He sem. set a covenant-based relationship. Hanem nekünk szövetségi kapcsolatunk He van. says like, I promise that in sickness, in health, in richness, in poorness, I swear I will love you, even if you're a mega jerk. Isten azt mondja, hogy én megígérem neked, egészen biztosan szeretni foglak szegénységben, gazdagságban, betegségben, egészségben, még akkor is, hogyha egy óriási bunkó vagy. So in this security of love, in this freedom of covenantal love, what are you gonna do? És ebben a szövetségi, mindenre kiterjedő, biztonságos szeretetben mit fogsz tenni? So I want to give you guys like a sign, like a miraculous sign, you know, just to encourage you at the end. Szeretnélek egy csodálatos csodával, egy csodás jellel bátorítani benneteket itt a I know végén. Jesus was cool and he did fish miracles to fishermen and all that, but hey, I think this one should impress us. Tudom, hogy Jézus nagyon vagány volt, és halas csodákkal nyűgözte le a halászokat, de azt gondolom, hogy minket pedig ez kéne, hogy lenyűgözzön. So here is all three limits to our freedom in this couple of sentences. Ebben a néhány versben olvashatunk mind a három rétegéről annak, amikor a szabadságunkat korlátozzuk. Both about us and both about Jesus. Velünk kapcsolatban és Jézussal kapcsolatban is. Therefore, since we are surrounded by so many great cloud of witnesses, we are part of our story is part of a whole bunch of cool stories. Okay, that's the point. Azért mi is, akiket a bizonyságok ilyen nagy fellege vesz körül. Ennek az a lényege, hogy a mi történetünket körbeveszi egy csomó másik nagyon szuper történet Istenről. Let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance. Félretéve minden akadályt és a megkörnyékező bűnt, kitartással fussuk meg az előttünk levő küzdőteret. Yeah, the race that is set before us. Yes. So here comes my response to freedom. Itt jön az én válaszom a szabadságra. How do I run? Hogy futok? How do I run well? Hogy futok jól? If I only ask the question, is this a sin or not a sin? Ha csak azt a kérdést teszem fel, hogy ez bűn, vagy ez nem bűn. Is this okay? Not okay. Ez rendben van, vagy ez Is nincs, this okay? nincs Not rendben. okay. Ez még oké, vagy ez már nem oké. If I'm a church leader, is this okay? It's not okay. Ha gyülekezetvezető vagyok, akkor ez oké, vagy That's- ez már nem oké. That's like running the lowest, way possible. Ez igazából a legalacsonyabb szintű Because futás. he's not asking here to, hey, check out the stories around you, what God's writing. The great story writer is writing. This is right up to Hebrews 11, like hero stories, And he's like, check this out. Therefore, run like crazy. Get rid of sin and run. Ez a fejezet a Zsidók 11 után van, a Zsidók 11 a hit hősökről szóló történetek, és miután azt elolvastad, miután körbevetted magad, és láttad, hogy milyen vagány történetek vannak körülötted, szabadulj meg minden bűntől, és fuss, csak fuss. But this didn't say, get rid of sin and run. But it said, get rid of every weight and sin. Nem azt mondja, hogy szabadulj meg a bűneitől, és fuss,
hanem azt mondja, hogy tegyen félre minden akadályt és megkörnyékező bűnt, és fuss. I believe we can save ourselves a whole lot of counseling if we just ask this today. Megmentheted magad egy csomó tanácsadástól, hogyha magad felteszed azt a kérdést ma. It's like, okay, I just want to be honest about to myself. Is this sin or not sin? But I also want to be honest. Is this habit? Is this attitude? Does this help me run? Is it sin? No, it's not sin. But does it help me run? El kell jutnunk arra a szintre, hogy nem csak azt kérdezzük, hogy ez bűn, vagy ez nem bűn, hanem azt is feltesszük őszintén Isten előtt magunknak, hogy ez egy akadály, ez lehúz engem, vagy ez segít futni. Does it make me stumble? Botránkozást okoz azt, hogy elessek? Does it make somebody else stumble? Vagy valaki másnak okoz ez botránkozást? This is Ákos's teaching next week. És ez Ákos tanítása jövő héten. Next chapter. Következő fejezet. Not to stumble other people. Hogy ne botránkoztassunk meg másokat. But check out how Jesus ultimately limited his freedom to love you like crazy. De vegyétek észre, hogy Jézus a saját szabadságában korlátozta önmagát azért, hogy titeket őrülten szerethessen. Looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. Nézzünk a hit elkezdőjére és bevégzőjére, Jézusra, aki az előtte lévő öröm helyett, a gyalázattal nem törődve, elszenvedte a keresztet, és Isten trónjának a jobbjára ült. What a God! Micsoda Isten! What a God! Micsoda Isten! Okay, so a few years ago, this is like an anecdotal story and then we're gonna finish. A few years ago, Még egy történet, és aztán befejezzük. Néhány évvel ezelőtt we had a bunch of kids coming in Uránváros to our church. még Uránvárosban voltunk, és egy csomó gyerek eljött a gyülibe. They were not like sweet, best behaving kind of kids. They were mean kids. Nem ilyen kedves, jól viselkedő gyerekeket kell elképzelni, hanem ilyen nagyon rossz gyerekeket. They were disrupting service, beating us up, threatening other children, threatening old ladies in the church, actually hitting people in the church. Like they were not punishable by law, but they did really bad stuff. Félbeszakították az Istentiszteletet, megvertek minket, ijesztegettek másokat, az időseket bántották, és a törvény szerint nem estek ítélet alá, de mégis ilyen szörnyen viselkedő gyerekek voltak. So I called the police. Úgyhogy kihívtam a rendőrséget. Made them even more mean to us. This made them even more angry. Ettől még mérgesebbek és undokabbak lettek a gyerekek. They wanted to beat my own children after that point. It was not a pleasant, like peaceful moment like this. Úgyhogy ezután az én gyerekeimet akarták megverni, hogy el tudjátok képzelni, hogy nem egy ilyen békés, nyugodt légkör volt, mint itt most. While I'm asking the police's help, he's telling me, he's like, "Oh, I heard about you. I actually wanted to call you for help." Amiközben hívtam a rendőrt, és mondtam neki, hogy hát szeretnénk kérni a segítségeket, hogy jöjjenek ki, akkor mondta a rendőr, hogy fú, hát én hallottam rólad, és pont mi is a segítségedet akartuk kérni. I heard that you've been working in the youth prison for years now, and so we have this bunch of kids who are slashing tires, breaking windows, doing bad stuff in this district, but we can't put them in jail. Mi is pont meg akartunk kérni, hogy segíts, mert tudjuk, hogy a fiatalkorúak börtönében szolgáltál sok éve, és hogy van egy banda fiú vagy gyerek, akik mindenféle kerekeket vágnak ki, ablaküvegeket törnek be itt a környéken, és rongálnak folyamatosan. And that's very, yeah, like how do you discipline a group of kids like this? How do you és hogy ezért nem lehet őket börtönbe zárni, de hogyan fegyelmezel egy banda gyereket, akik ilyenek? At that point, we had a friend who was also a police officer, part of our church, and he was the small world champion of Thai boxing. Abban az időben a gyülekezetünkben járt egy rendőr, aki a Thai boxban volt
kisvilágbajnok. That was his fourth professional match. He got this title. So he was exceptionally good athlete. És a negyedik profi mérkőzése után kapta meg ezt a címet, és egy nagyon jó sportoló Sadly, volt. he moved to Germany now, but Sajnos már Németországba költözött. he said he comes up and is like, you know what? I know how to discipline them. Oda jött hozzám és mondta, hogy figyelj, én tudom, hogyan tudnánk fegyelmezni ezeket a gyerekeket. We're going to discipline them through their own sore muscles. A saját fájdalmas izmaik tanítják Like- majd őket móresre. Get them into the gym. Hozd őket el a tornaterembe, Do this whole exercise with them. Like in 4 hours, they're going to be so tired. You can get your guitar, preach at them, do anything. Just encourage them. You do the talking. Give me 4 hours. I get them all tired. csak hozd el őket oda, csináljátok végig a 4 órás edzést, és én gondoskodok róla, hogy mindenki hullafáradt legyen, és utána te majd tudsz tanítani, meg gitározni, meg bármit. Yeah, so we had to be part of the training. De ehhez nekünk is benne kellett lennünk There az was no edzésben. bags. It was practicing on each other's thighs, inner thigh, outer thigh, inner thighs. És I had to do it too. nem voltak box vagy ilyen zsákok, tehát egymást ütöttük a combunkat. So they threatened me. It's like, oh, we're gonna beat you. And I was like, okay, yeah, you can in the ring tomorrow. Mondták nekem a fiúk, hogy meg fogunk verni, és mondtam, hogy oké, lehet holnap a ringben. So it was interesting to see them like, kick harder, come on, kick. Doesn't it hurt? Yeah, it hurts. Kick harder. So the more violent they got on our bodies, the more they were like, man, are you sure? Like, yeah, go for it. És ott edzettünk velük, és ott álltunk, és megkaptuk az első rugást, és mondtam, hogy na, nem tudsz nagyobbat rugni? És mondták, hogy de nem fáj, és mondtam, hogy de fáj, és ahogy egyre brutálisabbá és erősebbé váltak, így kezdtek hátrálni, hogy de hát ez most már nagyon éles So kezd we took lenni. them to this 3-day camp, and Elvittük őket egy 3 napos the táborba. first night they're just like listening to worship songs, you know, És az első éjszaka csak hallgatták a dicsőítő dalokat, and listening to the gospel, meghallották az evangéliumot, and I didn't know what to think. We were just trying to survive with 30-something kids. és nem tudtam, fogalmam sem volt, mit gondolnak, mi csak próbáltuk túlélni ezt az időt ott The next 30 day, valamennyi some gyerekkel. survivor experts from the Hungarian army came down and doing some course and like Bear Grylls kind of stuff. Következő nap Bear Grylls stílusban nyomtuk a katonaságtól jött egy ilyen túlélési szakértő, és ilyen egésznapos edzőtábor volt. And the local TV came out. És eljött a helyi tévé. And they're like interviewing the kids. És a gyerekekkel készítettek interjút. Do you like this, camp? Na, tetszik neked ez a tábor? Yeah. What was the best part? Igen, és mi volt a legjobb rész? Yeah, that song, I Can Only Imagine. Az a dal, hogy ma csak álmodom arról. I was like, are you mocking me? Like I was taken aback, És olyan voltam, hogy most ők gúnyolnak Are engem? you serious? Vagy komolyan ezt gondolja? They had to like write down at the end, like, so what was good in the camp? És a tábor végén le kellett írniuk, hogy mi volt nekik a legjobb a So táborban. out of 30 kids, there was 5 of them who were like mega jerks in the beginning and mega jerks at the end too. A 30-ból 5 olyan gyerek volt csak, aki az elején is állati gáz volt, meg a végén is ugyanolyan gáz volt. You psychologists listen to this. So all those 5 write down what was the best in the camp. They said like, the other 4, my friends were here. That was their answer. És ez az 5 gyerek azt írta, hogy a legjobb az volt, hogy ez a másik 4 barátom itt volt velem. The 25 said, De 25 azt mondta, we loved it, we would come back because the organizers loved us. nagyon tetszett, nagyon jól éreztük magunkat, és bármikor visszajönnénk, mert a tábor vezetői szerettek minket. And I was like, this is I actually hit you. Like we actually, were doing 100 push-ups at a time. We were actually what do you mean? És olyan voltam, hogy de hát mi verekedtünk, meg együtt nyomtuk a fekvőtámaszokat, meg most miről beszélsz? So the last night, Úgyhogy utolsó este one of these kids, we had like these Golgota shirts with the T being a bigger cross, volt ilyen golgotás pólóba voltunk, amin a T betű nagyobb volt, és egy keresztformát öltött. So this guy, David from Psych, he says, yeah, it's interesting, that cross thing. Ez a Dávid nevű fiú Szajkról odajött hozzám, és azt mondta, hogy ez a kereszt, ez ilyen nagyon érdekes. Like that Jesus would discipline himself.
hogy Jézus magát fegyelmezte. And yeah, that's the reason I had to say this story. És ezért kellett elmondanom ezt a történetet. Without discipline, love doesn't make sense. Fegyelmezés nélkül a szeretetnek nincs értelme. Like, we're falling apart, having toxic patterns, having addictions, violating each other, and we just keep saying, I love you, I love you, let's just shrug it under the carpet, I love you, I love you. That's not love. Tudjátok, amikor szétesünk, mérgező dolgokat csinálunk, mérgező módon bánunk a másikkal, meg függőségeink vannak, és ezt besöpörjük a szőnyeg alá, és azt mondjuk, hogy jaj, annyira szeretlek téged, ez nem szeretet. When we using our freedom to use other people, or misuse other people, or, oh no, abuse other people. Amikor arra használjuk a szabadságunkat, hogy bántalmazzunk, meg kihasználjunk másokat, God's great love makes sense for you in the context of His ultimate self-discipline on the cross. It's like, no one takes my life. I'll give my life for you. Isten hatalmas szeretetének csak a kereszt által van értelme, hogy neki senki nem tudta elvenni az életét, hanem ő maga adta oda, fegyelmezte önmagát a kereszten. So at this point, God doesn't want to like kill you or take your life from you. He wants to give you freedom. És Isten nem akarja elvenni a te életedet, hogy te neked is fel kéne áldoznod, hanem szabadságot akar neked adni. Making you a mature discerner of things. De azt szeretné, hogyha egy érett ember lennél, aki felismeri a dolgokat. Okay, I have all these opportunities. Jó, Does this help me run? Itt van ez a csomó lehetőség előttem. Ez segít nekem? Ez jót tesz nekem? Is this gonna get me addicted right now? Ettől függővé fogok válni? It's like, is this stumbling somebody else? Vagy- Am I loving the guys around me? Ezzel botránkozást okozok másnak? Szeretem ezzel az embereket a környezetemben? Oh, you guys, be brave. Legyetek bátrak. Be courageous. Legyetek nagyon bátrak, To answer these questions to yourselves. hogy megválaszoljátok ezeket a kérdéseket önmagatoknak. And be courageous to stop impressing God and receiving His mercy. És fejezzétek be azt, hogy Isten próbáljátok lenyűgözni. Fogadjátok el az ő kegyelmét és irgalmát. And be courageous to be, because you are free to do whatever. Be the most disciplined warrior of love ever. És legyetek bátrak éppen azért, mert van szabadságotok arra, hogy a legnagyobb önfegyelemmel rendelkező harcosok legyetek. Okay. Thank you so much for your patience. This was a lot of thoughts. Köszönöm a türelmeteket, nagyon sok gondolat volt. We're going to sing a song and then Most pedig egy dalt fogunk énekelni, enjoy fellowship. és aztán élvezni fogjuk a közösséget. Egy gyönyörű nap virrant fel, a halál veszte von ki felemel, énekelj Jézus Krisztusért. Drága kereszt és üres sír, az örök élet könyvébe beír, énekelj Jézus Krisztusért. Ez a nap, mikor bűnöm elmostam, eljött a nap, ez a nap, mindent megváltoztat. Semmi nem kárhoztat. Semmi nem kárhoztat. Itt állok lábadnál, végre érzem arcod rám talál. Tiéd vagyok, Isten, az enyém már. Öröm, béke, végtelen, földi kín nem árthat már nekem. Ünnepelj Jézus Krisztusért.
Milyen gyönyörű nap, igazi örömet ad. Milyen gyönyörű nap, milyen gyönyörű nép. Eljött a nap, ez a nap, mikor bűnöm elmossad. Eljött a nap, ez a nap, mindent megváltoztat. Eljött a nap, ez a nap, mikor bűnöm elmosszad. Eljött a nap, ez a nap, mindent megváltoztat. Semmi nem kárhoztat. This day in history, death is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave, life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. Oh, happy day, you washed my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Forever I am changed. Stand in that place, free at last, meeting face to face. I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy, perfect peace, earthly pain finally will cease. Sing it out, Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day, touch my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Oh, happy day, you washed my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Whoa, forever I am changed. Whoa, forever I am changed. What a glorious day, what a glorious way. Happy day, you washed my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Oh, happy day, you